Az országban kihirdetett veszélyhelyzet visszaesést okozott a véradásban, hiszen a szervezett véradások helyszínei, közintézmények, iskolák, óvodák és művelődési házak bezártak. Emiatt újra kellett gondolni és szervezni a véradások helyszíneit és a biztonságos szervezést is. A megyében azonban nem alakult ki vérhiány. Lehetőséget kaptunk arra, hogy a települési önkormányzatok a művelődési házakat bocsássák rendelkezésünkre, hogy a véradások zökkenőmentesen tudjanak folytatódni. Úgyhogy ennek szellemében a donortoborzással foglalkozó munkatársaink nagyon sokat telefonáltak, telefonon értesítették a donorokat és tájékoztatták őket, hogy hol vannak azok a véradó helyszínek, ahova el tudnak menni. Én azt gondolom, hogy ahhoz képest, hogy elég nagy a riadalom, tehát hogy azért a lakosság is tart attól, hogy jobban kimozduljon, viszonylag fegyelmezetten tudunk viselkedni ebben a veszélyhelyzetben. A véradás helyszíneknél odafigyelünk arra, az Országos Vérellátó Szolgálattal közösen, hogy készfertőtlenítésre lehetőség legyen a véradó helyszíneken, és úgy alakítjuk ki a helyszínt, hogy a kötelező távolságot a donorok egymástól meg tudják tartani. Nyilván a vérvételi eljáráshoz az Országos Vérellátó Szolgálat munkatársainak közelebb kell menni, de ezt megfelelő védőfelszerelésben teszik, azért, hogy óvják magukat is, és óvják a donorokat is az esetleges fertőzéstől, hiszen azt nem tudjuk, hogy ki lehet hordozó, tehát erre oda kell figyelni, tehát fokozott figyelem mellett és nagy odafigyelés mellett a véradások biztonsággal folytatható. A kórházi ágyak felszabadítása és a nem életmentő műtétek elhalasztása miatt a vérkészlet felhasználása is kevesebb, azonban a vértartalékról folyamatosan gondoskodni kell. Ez a gyors átszervezésnek köszönhetően 100%-osan megoldott. A véradás.hu weboldalon lehet folyamatosan tájékozódni arról, hogy milyen településeken vannak véradások, hiszen a tervünk most is az, hogy a véradó helyszíneket vigyük oda, ahol a véradó donorok vannak. A kollégáim ugyanúgy az SMS postás szolgáltatással, illetve telefonos behívással, Facebookos megosztásokkal hívják fel a figyelmet, hogy hol vannak a települési véradások, illetve Nyíregyházán az inkubátorházban alakítottunk ki a területi vérellátó intézeten kívül egy másik helyszínt, hiszen ebben az időszakban talán a kórház területje nem minden véradó számára lesz vonzó, ezért egy külső helyszínt alakítottunk ki, ahol minden héten megszervezzük a véradásainkat. A véradásokon résztvevőket továbbra is csak a vérrel átadható betegségekre tesztelik, fontos azonban hangsúlyozni, hogy a különböző vírusfertőzésekre, így a koronavírusra nem. A véradás feltételei a szokásosak, viszont kérik a donorokat, hogy aki 30 napon belül külföldön járt, esetleg találkozott olyan személlyel, aki fertőzött vagy hordozó lehet, 30 napig tartózkodjon a véradástól.